kórházból kieresztve csak azt tapasztaltam, hogy délután láz. Nagyon fontos az életben, hogy felkészüljünk arra, hogy egyszer vége lesz. A gyógyíthatatlan betegek emberhez méltó életvégét szeretnénk mi biztosítani. És nem tudnának otthon egyszerűen ellátni már. Akkor eljöttem ide egyszer egy ültetésre, egy náci ültetésre, és akkor ez így itt megragadott. Tudjuk, hogy egy rákbetegség diagnózis az nagyon megterhelő a betegnek, a családnak, de különösen nehéz az, amikor az orvosok azt mondják, hogy befejeztük a gyógyító kezeléseket, sajnos megjelent egy áttét, vagy pedig a daganat kiújult, és a beteg megkérdezi, mi lesz velem, doktor úr? És az orvosok fölteszik a kezüket, nem tudnak mit mondani. Hát ilyenkor jöhet a hospice, mert ez nem az élet vége még. A beteg tele van tünettel, fájdalommal, szorongással, depresszióssá válik, és sok egyéb tünet jelenik meg, amelyre viszont enyhítést kell találni. A hospice-ban orvosok, nővérek, gyógytornász, pszichológus és sok-sok önkéntes segít abban, hogy ezek a tünetek enyhüljenek, ha lehet a beteg otthonában. Mi a lakáson, a fájdalomcsillapításban, a tünetek kezelésében, a gondos ápolásban és valamennyi egyéb szükséglet kielégítésében próbálunk segíteni, mindezt térítésmentesen. Kijárok betegekhez. Most is onnan jövök, és megmutatjuk, hogy kell azt a beteget mobilizálni, esetleg ellenőrizzük a gyógyszerüket, nézzük, hogy milyen táplálék az, amire szükségük van, szóval ez az. És hát, hogyha egy kicsit is úgy látjuk, hogy az állapotuk nem rohamosan romlik, akkor az egy nagy sikerélmény. Ennek a szemléletnek a központjában, középpontjában az életminőség áll. Most már kilátogatok egy jégkorong mérkőzésre, és vasárnap már az újpesti stadionba fel tudtam menni az első emeletre. A Budapest Hospice Ház az hátteréül szolgál az otthonellátásnak. Ez egy 10 ágyas fekvőbeteg részleg, ahova azokat a betegeket tudjuk behívni, és tudjuk lefektetni, és tudunk egy emelt szintű ellátást nyújtani, akiknek valahogyan otthon például a tünetét nem sikerült beállítani. A másik dolog például az agydaganatos betegek vagy agyi áttéttel küszködő betegeknél a zavartság az nagyon nehéz a családnak. Ezeknek a betegeknek olyan típusú infúziókat kell adni, amelyet otthon nem tudunk. De van még egy indikáció a kórházi fekvésre, ez pedig a családtagok kifáradása. Hiszen ez az állapot, ez 24 órás szolgálatot jelent már a családtagoknak, és azt látjuk néha, hogy olyan kimerültek. Hogy érzi magát? Köszönöm szépen, nagyon jól, és főleg, ami fontos, fájdalommentesen. Jól van. Otthon már nem tudtak engem ellátni, már nem tudok lábrálni, nem tudok fürödni, nem tudok vízpelenkázni kell, fürdetni kell ülve, úgyhogy már semmit nem tudok csinálni. És nem tudnának otthon egyszerűen ellátni már. Az ápolásnak, az ápolónak jóval nagyobb szerepe van, mint egy aktív osztályon, én úgy gondolom. Rendszeres képzéssel mintegy 100 önkéntes segíti a Hospice Alapítvány működését. Intézem a házügyeit, ha el kell menni a gázművekbe, de havatlapától füvet nyírok és megszerelem a elromlott dolgokat. Eljöttem ide egyszer egy ültetésre, egy náci ültetésre, és akkor ez így itt megragadott ez a dolog engem, hogy itt milyen csoda dolgok történnek. Odaülnek a betegágy mellé, felolvasnak, kikísérik a beteget, beszélgetnek velük, a szorongásokat nagy mértékben oldják. Talán ebben tudok segítséget nyújtani, hogy minél nagyobb nyilvánosságot kapjon az ügy maga, minél nagyobb réteg és minél több ember jusson az információkhoz hozzá, amivel ez az intézmény informálni tud, és amiben segíteni tud, és talán ebben a munkafázisban részt tudok venni.
A hospice ellátás a betegek és a családok részére térítésmentes. Az otthoni betegellátásnak a 80%-át, a fekvőbetegellátásban pedig közel 50%-ot finanszíroz az OR, de hát ez azt jelenti, hogy nekünk egy évben kb. 60 millió forintot kell valamilyen módon még pluszként biztosítani. Ezt pályázatokból, adományokból, és hát az 1%, a személyi jövedelemadó 1%-ából tudjuk hozzátenni. Mindenki csak biztatni tudok, hogy az 1%-át a hospice-nak adja, mert hogyha valaki megérdemli, mint társadalmi szervezet, hát ez az a hospice.